Sziasztok! Jó estét mindenkinek! Szeretettel köszöntünk titeket a kiállítás megnyitóján, és nagyon nagy öröm ennyi arcot látni. Örülünk, hogy régi arcok is vannak, és nagyon örülünk, hogy újak is vannak. Hoztunk nektek egy vendéget, Tihanyi Dánielt, zeneszerző, énekes, színművész, musical színészt, aki elvállalta azt a felkérésünket, hogy most egy néhány dallal bevezeti és megnyitja ezt a kiállítást. Egy gondolat, mit őrzöl magadban, néma szó, mi szó nélkül mondható, nem láthatják, ha elrejtett templom áll. Nagyon kíváncsiak vagyunk tényleg, hogy milyen érzésekkel jöttetek a kiállításra, milyen érzések voltak bennetek, amikor kiválasztottátok, hogy milyen képet, melyik alkotásotokat szeretnétek ide beküldeni. Lizén, tudtam, hogy vállalod webináron is mindig sokat. Szívesen vállalom. Sziasztok, ismertek, én vagyok Liza. Nekem a karácsony, de nekem a karácsony az év legszebb ünnepe, életem legszebb ünnepe a karácsony, mert együtt lehetek a családommal, a gyerekeimmel, stb. Örülünk egymásnak, boldogságot okozunk, nem csak az ajándékok, maga az együttlét. És amikor idejövök, akkor én ezt érzem. Együtt vagyok veletek, együtt vagyok az alkotótársaimmal, a barátaimmal. A pandémia alatt ugye kapcsolódtam be én ebbe a rendszerbe, és én akkor is azt mondtam, hogy ez életmentő volt a számomra. Megérkeztem, és megláttam, hogy fönn van a falon, tényleg azt mondtam, ez biztos, hogy én csináltam. És egy másik apropója is van ennek az eseménynek, mégpedig, hogy egy picit ünnepelünk, ugyanis ez az egész történet 15 évvel ezelőtt kezdődött el, amikor elkezdtünk ezzel a dologgal foglalkozni, hogy továbbadjuk azokat a dolgokat, amiket tanultunk, azt a tudást, azt a tapasztalatot, és minél több emberrel megismertessük az alkotás örömét, úgyhogy egy ilyen kisebb kerek évfordulóhoz érkezett ez a történet, úgyhogy a 15. születésnapunkat ünnepeljük most, és akkor így veletek. Te úgy ki vagy igazán, s a világ kinek lát, az tetteidben dől el. Elsodor a vágy, s az útvesztő talán, az erdő mélyén tűnsz el. Tisztán kell, hogy láss, a fény rád is vár. Szeress, ne félj, majd feled rá az ég.